Nos, hát szerintem én vagyok itt Pista bátyámmal az első kiránduló, aki feljött a Csompfú tengerszemhez, Gleccsertóhoz idén. Nézzétek ott háttérbe, hát ott még lehetne menni, ott látod, ott a vízesések fölött, ott is van még egy tengerszem, aztán még bekanyarodik, és akkor ott vannak a Kusztura tengerszemek. Rengeteg van, tudom, nagyon sok. Ja. És akkor itt ömlik kifele Igen, folyik bele ugye ez már a Csompfú patak. Közben meg, bassza meg, oda néz mi van ott, azt a kurva, lehet, hogy nagyon megázunk. Mindegy van. A többieknek nem hagytam ott a kulcsot. Próbál. Látjátok, itt van az Eszteda, a Stana de Rau. De menj vissza már. A fonta ő van itt az oldalára. Aha, tényleg. Végén emberek, ezek már nem ezért, nem farinka van neki Azért. Lehet, hogy nem kaptam be jól a... Állj meg. Nem ugyanaz az ember. Nem, másik. Itt vannak a szamarak, hát azok hozzák a cuccot fölfele. De ezt lehet szamarakon is, már nyereg. Hát hogy, de nézd meg, ezen is van nyereg. Egy kicsit tovább jövünk, hogy ugye... Váj, de rendes csávó. Nehéz az. Ja. Urmás! Még egy picikét itt tudunk jönni ugye kocsival, azért mondom, hogy eljövünk még egy picit arrébb, hogy
Fedezd fel te is Hunyad megyét, Erdély kapuját. Hunyad megye olyan, mint az Alpok, csak közelebb, természetesebb, vadabb és nyugodtabb. Ez itt Erdély valódi arca, ahol még nem tömegturizmus vár, hanem felfedezésre váró csodák. Sokan úgy gondolják, hogy Erdély egyenlő Székelyfölddel, pedig Erdély sokkal közelebb kezdődik. Budapesttől, Szegedtől vagy Debrecenből mindössze fél napú autózás, és már a Retyezát vagy a Párinc hegység hegyeinek vadregényes világában lehet. Nem kell 10 órát utazni, mint Székelyföldre. Hunyad megye sokkal közelebb van, mint gondolnád, így akár egy hosszú hétvégére is ideális cél. Iratkozz fel ide a YouTube csatornámra, és fedezd fel velem Erdély kapuját, hegyeket, várakat, tavakat és titkos szurdokokat mindössze fél napnyira Magyarországtól.